Az egész hétvégének a fő attrakciója a kürtös kalács nyilván, de viszont minden mellett ez egy édes fesztivál, úgyhogy egész édességesek sorát lehet megtalálni a vásárban. Bemutatkoznak testvérmegyéink is mindig, jelen pillanatban Békés megye küldöttsége van itt, meg a moldáviai Csimislia rajon. Ők szőlővel mutatkoznak be az idén, a tavaly is voltak, úgyhogy ez már a második Édes ízek fesztiváljuk. Azon kívül rengeteg gyerekprogrammal szolgálunk a gyerekeknek, amit a Máltai Szeretett Szolgálat és a Nagybaconi Ifjak Egyesülete szolgáltat az idén. Meg lehet őket találni akár a parkban, akár itt a sétány végén. Mi mindig publikussá tesszük a kürtösnek a versenyszabályzatát, viszont mivel már ez a dátum nagyon rég megvan, és publikus a dátum, ezért ők érdeklődnek, jelzik, hogy szeretnének jönni. Meg aztán miután publikussá kerül a versenyszabályzat, azután még nagyon sokat pontosítunk a csapatokra, hiszen rengeteg kérdésük is van. Az idén 13 csapat nevezett be a versenyben, nagyon büszkék vagyunk arra, hogy kiléptünk a Kovászna-Hargita-Maros régióból, hiszen most már vannak jelentkezőink Kolozsvárról is, és Brassó megyéből is. Vannak teljesen új csapatok is, akik az idén jöttek először, meg vannak olyan csapatok is, akik már mind az 5 kiadáson részt vettek. Az út, híd és kórház építést előírja a törvény. A Kürtös Kalács Fesztivál szervezése nem egy törvény adta feladatunk, az egy önként vállalt feladat, és ezt tudatosan vállaltuk, ezt és a más hasonló rendezvényeket, azért, mert nem csak utat, hidat, kórházat akarunk építeni, hanem a közösség szervezéssel is akarunk foglalkozni. Márpedig a Kürtös Kalács az egy olyan székely specialitás, amit tőlünk elvenni nem lehet, a nevét sem lehet semmilyen más nyelvre lefordítani, ez minden nyelven Kürtös Kalács. Most ezen túl, az érzelmi tölteten túl van ennek egy gyakorlati oldala is. Valószínű kevesen tudják, hogy Székelyföldön több mint 2000 család él abból, hogy napi rendszerességgel süt és árusít kürtös kalácsot, és nyilván, hogy akkor még ez kisugárzik más családok megélhetésére is. Megfigyeltem, hogy Vámávegyetől Budapesten keresztül Bécsig minden kürtös kalács sütő háta mögött valaki székely család áll, az egészen biztos, és ez jól van így. Igen, az a célunk, hogy egyrészt népszerűsítsük, másrészt pedig a minőségét, a dorongfa süteménynek a minőségét javítsuk. Ezért hoztunk létre egy szakmai zsűrit, és ezért van 5. alkalommal immár, most kezdődik ismét egy Kürtös Kalács Fesztivál, hiszen verseny is van, az eladás mellett verseny is van, és mindig egy picit a szakmai zsűri véleménye szerint évről évre érezhető, hogy a sütemény minősége mindig egy picit javul. És ez rendkívül fontos számunkra, mert nem elég, hogy egy olyan süteményt készítünk, ami máshol a világon nem készítenek, hanem az is fontos, hogy az legyen jó minőségű, mert így lehet ezt a piacon eladni, így élnek belőle nagyon-nagyon sokan Székelyföldön. Csíkszentmártonból jöttünk, most már ez az 5. mind az 5 fesztiválon részt vettünk, Kürtös Kalács Fesztiválon. Több munkaponttal is dolgozunk az országban, összesen 16 alkalmazottunk van. Az elején csak a család kezdtük, aztán lassan fejlesztettük, és most 16-on dolgozunk a vállalkozásunkba. Járunk különböző vásárokra, városnapokra, járunk, van egy fix pontunk télen Azugán a sípályán, Jászba vagyunk jelen a központban, és a Szent Anatónál van állandó jelleggel pontunk nyitva. 2017-ben úgy, mint brand levéttük a Vitos Kürtös Kalácsot, és jelen vagyunk úgy az OSZIM-nál bejegyezve, mint egy bejegyzett márkanév. És rendelkezünk székely termékvédjeggyel is, ami megint egy visszaigazolás a minőségről és az eredetiségről tulajdonképpen, és szerintem ezek mind fontos dolgok, és a jövőben még fontosabbá válnak, ahogy telítődik a piac, úgy jobban megnézik az emberek, honnan vesznek, mit vesznek, milyen minőségben vesznek. Na, szerintem ezek fontos dolgok. Simon
Julianna vagyok, Simon család kürtös kalácsát képviseljük, tehát ez egy családi vállalkozás. Itt, aki látható a standon belül, ez mind családtag, rokon, mindenki besegít. Hétvégente szoktunk kürtös kalácsot sütni, tehát permanensen nincsen kalácssütésünk, csak rendelésre. Járunk teambuildingekre, megmutassuk, hogy hogyan készül a kürtös kalács, a kliens felsavarhatja saját magának. 5 éve, tehát minden 5 évben visszajártunk a Kürtös Kalács Fesztiválra, tavaly aranyérmet kaptunk a minősítésre, a hagyományos kürtös kalácsunkra, és most jöttünk egy újdonsággal is, a sós kürtös kaláccsal, ami raclette típusú sajttal van, a 6 hónapú érlelt sajtból, tehát a sajtot, tehát a cukor helyett egy teljesen más tészta sajtot teszünk, amit az árkosiak készítenek az Árkéze. Árkoson van a sajt üzemük, és ők készítik. Nagyon nagy meglepetésért, ezt tavaly októbertől készítjük, tehát az emberek meg kell ismerjék. Először egy barbecue fesztiválra voltunk hívva, hiszen megtöltötték hússal, kisebb kürtös kalácsokat hússal, és az nagyon kelendő volt, de így simán is nagyon népszerű lett, és egyre kezd elterjedni, tehát 2 héttel ezelőtt voltunk az egyik legnagyobb gasztroesemény, a Taste of Transylvanián is, ott is azt mondták, hogy a fesztivál kajája a sós kürtös kalács, és azt vettük észre, hogy fele-fele arányban, most a hétvégén is fele-fele arányban az édes és a sós, tehát mindenki kíváncsi. Először jön ez a meglepődés, hogy sós, hát kürtös kalács, az mindenkinek be van a képzeletében, hogy az édes kell legyen, de a sóssal is működik. És ezzel a sajta nagyon jól működik, tehát nagyon intenzív az íze, sok volt, tehát ami tapasztaljuk, hogy mennyi sajtot tegyünk rá, mert először nagyon rengeteg sajtot rátettünk, bunda lett rajta. Így az arányokkal játszadoztunk, hogy tészta is, a sajt is, hogy ne legyen olyan intenzív, de így is érzik, tehát az egész illat, az egész vásáron is mindenki úgy meglepődve, hogy ez micsoda, de nagyon jól működik szerintem is. Tehát a sajtnak is köszönhető, hiszen ez egy olyan típusú sajt, amelyik a hőre nagyon jól viselkedik, tehát ilyen szépen pirul, tehát nagyon jó a textúrája, ez erre is van kitalálva. Már évek óta ezzel a zsűri csapattal zsűrizünk a Kürtös Kalács Fesztiválon, idén 5-en vannak jelen. A zsűri elnöke Farkas Ferenc, ő a diószegi mestercukrásza, aki számos nemzetközi díjat is megnyert már, és a zsűri többi tagjai, először a hölgyek, Jánosi Aliző gyergyói gasztroblogger, őt szinte mindenki ismeri már a műsoraiból, meg a gasztroblogjaiból, és nem utolsó sorban a szakácskönyvek kapcsán. Szőcs Ilona, ő a Malomkert panzió vezetője, ők hagyományőrzéssel foglalkoznak, kürtös kalács, laskák, ők ezeket a recepteket szeretnék továbbadni az utókornak. Kabai János, aki a Marosvásárhelyi Eldipékség vezetője, és Bocskor István, aki a Csíkszenttimrei Bocskorpékségnek a tulajdonosa. Idén 5-en vannak. A zsűrivel mindig van előre 2-3 találkozónk, megbeszélésünk, amin eldöntjük jó, hát a szombati versenyszám az tulajdonképpen mindig a cukkormázzal borított vásári kürtös kalács, a hagyományos kürtös kalács, viszont a vasárnapi próbát mindig együtt találjuk ki, és próbálunk minél érdekesebb, viszont nem túl nehéz feladatot adni a csapatoknak. A reformkürtös célja, hogy tudjunk megcélozni egy olyan üzleti részt, ami talán a kürtös kalácssütőknek is egy lehetőség lenne a jövőben. A tavaly ugye megpróbáltuk azt, hogy alternatív alapanyagokat használjunk, minimum 2, nagyon érdekes kürtös kalácsokat kaptunk, köztük nagyon sok nagyon jót is. Az idén pedig nem édes ízesítésű kürtös kalácsokat várunk holnap az asztalra. Ezt azért is hagytuk ilyen szabadon, hogy minden csapatnak a fantáziájára bízzuk, hogy milyen csodákat fogunk holnap megkóstolni.
50%-ban szükséges használjanak a csapatok a nem édes ízesítésű kürtöskalácshoz teljes kiörlésű lisztet. Az 50% a minimum. Használhatnak többet is, de az 50% a minimum. Nehéz próba, ezért nem is bonyolítottuk tovább azzal, hogy még több kitétet adjunk nekük. Én mint élelmiszeripari mérnök, nem mondok el nagy titkot, hogy sós változatban csak is a raclettet használjuk mi fel, mert avval vagyunk tapasztalva, egy kis teljes kiörlési liszt fele, finom liszt, és még egy kis csavar az, ami majd ki fog derülni vasárnap. De igazából kipróbáltunk egy pár lisztet, de megtaláltuk azt a lisztet, ami fele-fele arányba lehet kürtöskalácsot sütni belőle, és nagyon szép lesz a kalács. Annyi, hogy egy picivel rövidebb a felsűríthetősége, mert egy olyan óra alatt el kell annyira, hogy már nem lehet dolgozni vele. De végül is megtaláltuk azt a lisztet, amiből meg lehet azt is sütni. De nem minden teljes kiörlésű. Nem, világos. Ez azt hiszem a harmadik vagy a negyedik volt, amelyik igazából. Elég sokat olvastam utána, és arra a döntésre jutottam, hogy a tönkölybuzából csinált teljes kiörlésű az, ami a keltésztának igazából megfelel jobban. Jó bornak is kell a cégér, jó kürtösnek is kell a reklám. Hát képzeljék el, hogy évről évre 10-15-20 ezer ember látogat el Sepsiszentgyörgyre 3 nap alatt azért, hogy egyrészt a kürtöskalácsot is megkóstolja, másrészt meg különböző kísérő programokon részt vegyen. Viszont körülbelül 20 000 kürtöskalácsot adnak el egy-egy ilyen hétvégén. Ez azért üzletnek sem rossz, és látjuk azt, hogy elkezdtek versengeni. Ma már egy élmény az, hogy eljönnek és részt vesznek a versenyen, vagy részt vesznek eladóként a Kürtöskalács Fesztiválon. Minden mellett nagyobb attrakciókra is készülünk, hiszen ez már megszokott. Szombaton süssük meg a 20 méteres kürtöskalácsot, amit a Szent Iván Laborfalvi Ifjak Egyesülete süt. Ez egy nagyon nehéz dolog logisztikailag, hiszen 60 ember dolgozik ezen a kürtöskalácson, egy 60-as csapat az, aki itt most a központban 4 órától fogja sütni a kürtöskalácsot egy 20 méteres fadorongon, amit egybe szállítunk. Úgyhogy ez egy borzasztóan impresszív munka, és ez egy nagyon nagy előkészülést is igényel, hiszen nagyon nehéz 20 méteren kürtöskalácsot sütni, még akkor is, hogyha a csapat egy nagyon jól összeszokott csapat. Tavaly 15 méteres volt a kürtöskalácsunk, amit szintén ők sütöttek. Idén, mivel az 5. kiadásnál tartunk, ezért arra kértem a fiatalokat, hogy 5 méterrel toldjuk meg ezt a 15 métert, így lett 20 méter, úgyhogy ezt nyilván nem tudjuk jövőre megtoldani még, de most megpróbáljuk a 20 méteres kürtöskalácsot elkészíteni, és mindenkit várunk szeretettel majd, amikor kész lesz, hogy kóstolja meg. Hát a fesztivált Kovászna megye tanácsa, Sepsiszentgyörgy polgármesteri hivatala, az Agroszik Egyesület, Kovászna megye Turizmusáért Egyesület, Székelygazda Szervezetek Egyesülete és a Kovászna megyei Művelődési Központ szervezi. Mi lenne a fesztivál támogatók nélkül? A fő támogatója a fesztiválnak a Gyermei, további támogatók a Koldászt, ATP Market Kürtösgrill, Árkézé, aki az Arany kürtöskalácsot támogatja, Pepsi, valamint az óriási édes reggelinket támogatja a Paperline, a Kézdíj, Laktókóp és a Dávid Virágüzlet, Sepsi Value Center, és nagyon sok partnerünk is van, akivel dolgozunk, a Salvatore Egyesület, akik az elsősegélyt biztosítják a fesztivál alatt, a Máltai Szeretetszolgálat, aki a Gyermekvárost, a Baconi Ifjúsági Szervezet, aki a gyermekfoglalkozásokat, és a Sepsiszentgyörgyi Művészeti és Népiskola.
hogy a 17-es évhez, 2017-es évhez képest, hogyha a standok között hosszan megyünk és megfigyeljük azt, hogy mindenkinél nagy változás van minőségbe, kipakolásba, reklámba, marketingbe, mindenbe, úgyhogy végül is ez szerintem a létjogosultsága ennek az egész versenynek, hogy próbáljunk meg jobb minőséget előállítani, próbáljunk szebb standal kipakolni, és igazából én azt látom, hogy ez ennek az egésznek a lényege, hogy tanuljunk egymástól, kommunikáljunk, beszélgessünk, igazából ezt látom, hogy ez a lényege az egésznek, és szerintem nagyon jól működik ez a konkurenciával is, valamilyen szinten közelebb kerül az ember, beszélget, megoszt dolgokat, és szerintem ez egy nagyon jó dolog. Nálunk 16 ember kap minden hónapban fizetést, és akkor ez azt jelenti, hogy a társadalomnak hasznos része tudunk lenni, hozzá tudunk tenni. Azért kellett ide ez a 20 év, hogy meglegyen a folyamatosság, és hogy meglegyen az állandó munka. Már ugye az elején volt olyan, hogy akkor hol több emberre volt szükség, hol kevesebbre, de igazából el kell teljen, nem lehet egyik napról a másikra. Nagyon sok tapasztalat kell, nagyon sok odaállás, nagyon sok ambíció kell, hogy lépésről lépésre fejleszteni az egészet. Hogy az első kiadásban, 2017-ben az igazság az, hogy, és ezt akkor is elmondtuk, csak nagyon-nagyon halkan, de biztos van, aki megjegyezte, nem volt aranyérmes Kürtös Kalács. Tehát pontszámban egyetlen egy Kürtös Kalács sem várta, ütötte a zsűri elvárását. Azt hiszem 2 vagy 3 ezüstérmesből kellett kiválasztjuk a Székelyföld Kürtös Kalácsát. A jó hír idén az, hogy minden egyes csapat pontszámban elérte legalább a bronz fokozatot, még az újabb is, úgyhogy gratulálunk, és köszönjük szépen ezt az áldásos munkátokat. Délelőtt indítottunk egy szavazást, közel 80-an formáltak véleményt a mai versenyzőkről. Ez egy ilyen nagy gyorsan kitalált verseny volt. Nagyon szépen köszönjük, hogy megtöltöttük ezekkel a kis öntapadós cetlikkel a hangosító sátor hátsó falát. Jól néz ki a fotón is. Köszönjük, hogy ilyen kedvesek voltak. A közel 80 leadott szavazatnak az lett az eredménye, hogy a közönség úgy gondolja, hogy avem încă un premiu foarte special până să înmânăm marele premiu și anume premiul publicului. Aceștia, cei care vor câștiga acest premiu, câștigă și o vizită la Bruxelles, unde echipa poate să prezinte secretele și tehnica coacerii cozonacului secuiesc, Kürtös Kalács, și un coș cu fructe acordat de către raionul Cimișlia din Republica Moldova. De data aceasta îl rog pe europarlamentarul Vincel Orand să ne ajute cu înmânarea premiului și suntem gata să vă anunțăm cine sunt preferații publicului și anume Melinda Kürtös Kalács! Melindaikat tavaly megnyerték a Brand Ambassador, tehát a Kürtös Kalács nagykövete elismerést, akkor gyakorlatilag ilyen szubjektív szavazás volt, mert hogy a meghívott vendégeink körbejártak a téren, kóstolgattak, és ők döntötték el, hogy ki kapja meg ezt a díjat. És akkor Vincel Orand képviselő urat megkérem szépen, hogy mondja el a technikai információkat az utazással kapcsolatban, meg azt is, hogy Brüsszelben hogy ízlik a Kürtös Kalács. Jó napot kívánok, nagy szeretettel köszöntök mindenkit, és örvendek, hogy ennyien összegyűltünk édes szájúak, illetve olyanok, akik kielégítik ezeket a vágyakat. Gratulálok minden csapatnak. Arra gondoltam, hogy vigyük el Brüsszelbe is a Kürtös Kalácsot, a Sepsiszentgyörgyi Kürtös Kalács Fesztivál közönségdíjas nyertesét, és mutassuk meg Brüsszelben is, hogy milyenek a székelyföldi ízek, hiszen rájuk fér ott megédesíteni a hétköznapokat. Kitaláljuk majd azt, hogy az Európai Parlamentben, vagy az Európai Parlament szomszédságában mindenképpen jövő év elejére tervezzük majd ezt az akciót.
Köszönöm szépen, és gratulálok még egyszer mindenkinek. Mulțumim domnului europarlamentar Vincel Oran și am ajuns la cel mai important moment al acestei zile, Marele Premiu. Az év székelyföldi Kürtös-Kalácsa díjat, magát a diplomát átadja Varga Fruzsina Szentgyörgy polgármester és Tamás Sándor Kovász megye tanácsának elnöke. A Gyermei által felajánlott fődíjat, a 720 kilónyi lisztet, egy raklapnyi lisztet pedig szimbolikusan át fogja adni a Farkas Ferenc, a zsűri elnöke. És ugyanakkor van még egy kis ajándékunk. Mai avem încă un cadou din partea Comitatului Cimișlia din Moldova, un coș de bunătățuri tradiționale moldovenești. Deci avem o comisie din 4 membri extraordinari care vor da toate aceste cadouri câștigătorului din acest an. És ugye az aranyérmesek izgulhatnak ebben a pillanatban, nem húzzuk az időt, mert hogy közben nagyban készülünk a 20 méteres Kürtös-Kalács bemutatásához, úgyhogy az idei nyertes Câștigătorul ediției 2023 este a Simon család Kürtös-Kalácsa. Kürtös-Kalácsul familiei Simon sunt mari câștigători. Felicitări! És arra szeretnénk megkérni a csapat további tagjait, hogyha egy kicsit le tudnák tenni a munkát, és jöjjenek ők is fel, és engedjék meg addig, amíg feljönnek, addig osszak meg néhány információt a Simon családról. Simon Arankáik itt a mögöttünk, vagy előttünk látható Indivinóban kezdték el a hivatalos gasztro karrierjüket. Persze olyan körülmények között, hogy otthon ők sütöttek, főztek, kenyeret készítettek, Kürtös-Kalácsot, stb. De az indivinósok behívták őket a konyhára. A 2017-es Kürtös-Kalács Fesztiválon ők eldöntötték, hogy akarnak népszerűsíteni az indivinót, így Arankáik miért is ne készítsenek Kürtös-Kalácsot. Nagyon finom volt a Kürtös-Kalács, de csiga lassúsággal dolgoztak, mert hogy mindent kézzel készítettek. Emlékszem, azt hiszem 1 dorongon, de maximum 3-on sütötték kézi csavarással. Szóval nagyon ők adták el a legkevesebbet, de nem az számított, hanem a hozzáállás is, hogy ők elmondhatták, hogy 3 generáció óta, tehát Aranka, az édesanyja, Júlia, ők évek óta, évtizedek óta Kürtös-Kalácsot készítenek Szent Iván Labor falván. Nagybaconból érkeztünk, a Baconközség ifjúsági szervezete vagyunk. Köszöntök mindenkit! Nagy örömmel fogadtuk, hogy minket is meghívtak az 5. Édes Ízek Fesztiváljára, és elfogadtuk a meghívást, és különböző programokkal érkeztünk ide. Hát jelenleg arcfestéssel, profihajtogatással és gipszformafestéssel készültünk. 10 érkeztünk Nagybaconból, vagyis Bacon községből igazából, már ilyen vegyes csapat, különböző falvakból, úgy Szárazajtáról, mint Kisbaconból. De szeretettel várunk mindenkit a hét végén, a hét folyamán, hogy részt vegyenek és kicsit színesebbé tegyük ezt az eseményt. Egyszer volt, hol nem volt, az Üveghegyen is túl, és az Óperenciás tengeren is túl, de még azon is túl, ahol a kurta farkomalac túl, volt egyszer egy szegény ember. Olyan szegény volt az az ember, mint a templom egere. Minden napra próbáltunk olyan érdekességet becsempészni, amivel még népszerűbbé tehetnénk ezt a hagyományos süteményünket, hagyományos édességünket, a Kürtös-Kalácsot vasárnap, viszont megsüssük, mondhatnám azt, hogy Székelyföld, de tulajdonképpen nem sütött Románia szerte senki ilyet, úgyhogy Románia első arany Kürtös-Kalácsát.
amit egy mese keretén belül fogunk elkészíteni. Ehető arannyal bevont kürtös kalácsot fogunk készíteni, amit majd miután készen van, licitre bocsájtunk, és annak, aki a legtöbbet fizet érte, hazaviheti az aranykürtös kalácsot, megkóstolhatja, elrakhatja a kirakatba, amit szeretne. Az onnan befolyt összeget meg a Máltai Szeretett Szolgálat melegebéd programjára ajánljuk fel. Berakta a lájbi a zsebébe. Mendegélt tovább, és mikor az megtiszteltetés nekünk, hiszen ilyen kis cégként, egy családi vállalkozásként, egy ilyen nagy felkérésnek eleget tegyünk. Így először meghökköltünk, mert édesanyával ketten így leülünk, és akkor megbeszéljük, hogy ezt most meg tudjuk csinálni, és akkor egymást bíztatva, akkor elfogadtuk a megkérést, és kipróbáltuk persze először, tehát nem itt csináljuk a főpróbát. Nagyon jól működött, három típusban próbáltuk rátenni az aranyat, először beleforgatva, de az, ahogy kezd a kalács sülni, az belesült a kalácsban, nem látszódott jól. Tehát az a technikát találtuk ki, hogy kicsit süljön a kürtös kalács, és utána menet közben rakjuk le azokat az aranyfóliákat, amit meg lehet, tehát ehető fólia aranyból. Mivel az Arkézia támogató ennek az aranykürtös kalácsnak, így sajtos kürtös kalácsot, tehát sajtos aranyos ez az elnevezése, sajtos kürtös kalácsot fogunk sütni, és az aranyat azt arra teszik a sajtos kürtös kalácsra. Az arany ugye a hőre az kezdett egy kicsit változni, de simán visszakeményedett, tehát nem rontott se az állagán a kürtös kalácsnak, az, hogy ilyen szép bevonata lett. Az az üzenete, hogy Székelyföld aranytartaléka maga a kürtös kalács. Lassan elkészül az arany bevonatú kürtös kalács. 3 kis lapocska megmaradt, azt is átadjuk majd annak, aki megvásárolja ezt a kürtös kalácsot. Kézemeléssel lehet licitálni, se poate licita prin ridicare de mână. Már valaki licitál. 750. Dă cineva mai mult. 750 de lei, preț de deschidere. Licităm în continuare, továbbra is folyik a licit. Hallok ennél nagyobb árat. 751-szer, 752-szer. 1000 de lei, avem 1000 de lei. 1000 lei kétszer. Kürtösul de aur este al dumneavoastră. Vă invităm alături de noi. Sunt medic chirurg și mă bucur că pot să ajut Ordinul Maltez prin achiziția acestui cârtăș. Faptul că este cu foiță de aur contează foarte puțin pentru mine. Pentru mine cel mai important este unde merg banii. Mulțumim și felicitări!